25-ére, a szabadságharc dicső napjaira emlékezünk. 160 évvel ezelőtt fegyvert fogott a magyar nép, hogy kivívja jogos szabadságát, függetlenségét, s véget vessen szörnyű elnyomásának. Ebből a századból szól hozzánk Kölcsei szavával s elkezdenével nemzeti himnuszunk.
mert ma esett le a sajtóról a nincs. Szép volt te újszülött, mert nem fürödtél vérbe. Ott húzzák a vészharangot, most temetik a magyar cenzúrát. Kívánunk néki örömmel! Oszoljatok szét, és délután 3 órára a múzeumban gyülekeztek. Say
azt mondom, annyi energiát a kivitelbe, mint amennyi hazafiúságot tapasztaltam a megajánlásban. És Magyarországon a poklokkok sem tudják megdönteni. Éljen Kossuth! Éljen! A síkra magyarok! Fegyvert ragadjatok! Hazánkat újra meg kell váltani. E drága föld színét borítsák szerte szét a bárcikünknek véres csontjait. Visszatér,
Nagyon szépen köszönjük a 4. A-osztály csodálatos ünnepi műsorát. Most pedig következzenek a jutalomkönyvek átadása. Zsíros Viktor az iskolai matematika versenyen elért 2. helyezését az első választásban. Koroknai Nóra első B-osztályos tanulónak az iskolai vers és prózamondó versenyen elért 2. helyezését. Az iskolai matematika versenyen elért 3. helyezéséért Bodnár Máté első B-osztályos tanuló. Az iskolai matematika versenyen elért első helyezéséért Sipos Kolos első B-osztályos tanuló. Az iskolai vers és prózamondó versenyen elért első helyezéséért részesül könyvjutalomban Kati Balázs az első B-osztályos. Nagy Dávid az első országos rajzpályázaton elért 3. helyezéséért Ágoston Zsófia szintén a 4. A Benedek Elek Általános Iskola által rendezett megyei rajzpályázaton elért 2. helyezéséért Kovács Illa a 4. A-osztályban. A versenyen elért 2. helyezéséért Kardós Adrien a 4. A-osztályban. A házi versíró versenyen elért 3. helyezéséért és a Földrajzi Múzeum által meghirdetett országos rajzpályázaton elért 9. helyezéséért Új Bernadett a 4. A-osztályban. 50 éves a vasút országos rajzpályázaton elért 2. helyezéséért Dalalics Rebeka a 4. A-osztályban. A 150 éves a vasút országos rajzpályázaton elért 4. helyezéséért Varga Gergő a 4. A-osztályban. Harmadik lett ugyanebben az országos rajzpályázaton Nagy Gergő a 4. A-osztályban. Harmadik lett, és ugyanezen az országos rajzpályázaton ért el 4. helyezést Bakó Alexandra szintén a 4. A-osztályban. A Csóri Sándor versillusztráló versenyen elért első helyezéséért a Magyar Földrajzi Múzeum által szervezett országos versenyen kapott külön díjáért, a házi versíró versenyen elért első helyezéséért, és a házi helyesírási versenyen elért 2. helyezéséért Mezei Eszter a 4. A-osztályban. A Benedek Elek Általános Iskola megyei rajzpályázatán elért 3. helyezéséért a Kráter könyvkiadó országos rajzpályázatán elért 2. helyezéséért, a Magyar Földrajzi Múzeum országos pályázatán elért 13. helyezéséért, és a házi helyesírási verseny első helyezéséért Hadnagy Petra 4. A-osztályban. Az iskolai matematikai versenyen csapatban elért 2. helyezéséért Hadnagy Petra, Mezei Eszter és Hajzer Gergő részesülnek jutalommal. A Benedek Általános Iskolában megrendezett rajzpályázaton elért 5. helyezéséért Varga Lívia a 4.